lejon ballade a vastag margóról. A szép leányt szolgálva szeretem, s ezért már hitvány. Tök fejű vagyok, vonzódhatik hozzá a szerelem. Csókjáért öltök kardot, sisakot. Jönnek hozzá, edényért szaladok, bort hozok. Ha a vendég inni kér, sajtot, gyümölcsöt, ami belefér, benesztett, mondom. Ha sok pénzt kapunk, és ugye koslatáskor visszatér e bordélyházba, ahol most lakunk. De már olyankor nem szívlelhetem, ha jön Margó, és gubát nem kapott. Ekkor halálra gyűlöli szívem, elveszek köpenyt, szoknyát, szalagot, fenyegetem, hogy mindent eladok. Csípőre teszi a kezét, úgy beszél, Jézusra esküszik-e nő személy, hogy nem. Veréssel végződik napunk, lekenek egyet, arcán vér szegély, a bordélyházban, ahol most lakunk. Kivékülünk, szellent nagyot nekem. Mint mérges bogár, tagadtan donog, röhög és öklét érzem fejemen. Gogónak hív, birizgálásba fog, alszunk berúgva akár a csapok. Felébredünk, hasakorog, kövér, rám mászik, mert alul maradni fél, deszkár alapít, összeragadunk. És tönkre tesz egészen oly ledér a bordélyházban, ahol most lakunk. Verhet vihar, de kisül a kenyér. Így valahogy az ember csak megél. Lump vagyok, lump és szajha összefér. Látod, a zsák s a foltja mi vagyunk. Oly szennyesek, hogy minden szenny elér. Nem becsület, mely nekünk mit sem ér a bordélyházban, ahol most